Egyből? Na, hát akkor itt vagyunk megint. Remélem nem volt senki az enyémben most. Ablak nincs itt van rajta. Van egy... Aha, azok. Ott jó helyen kerested. Ott. Oldal, az. Na most már így jobb lesz. Ugye keddi nap. Baci keményen dolgozik. Mi baj? 7 bottal. Nem, ám egy De bottal. az enyémben van valami. Kettővel, persze. Aha. Komolyan mondja, hogy van valami. Most már megnézzük. Egyébként ebben biztos vagy, tehát van valami. A horog, Nem. meg egy Csak figyelj. óló. Azért, mert beindítottad a videót, most annak tiszteletére fogunk haladni. Majd csak senki figyeljünk. nem fogja elhinni, hogy nem így dobtuk be. Nem ám. Várjál meg kicsit milyen mélyen van? 250 méter? Nem, annyira nincs. 200? Nem, hiszem, hogy olyan mély lenne. Már nincs rajta. Ja, most már nincs rajta. Ideig rajta volt. Aha. Hát érzem, hát tök könnyű lesz. Most már nincs, akkor leakadt. Most már tök könnyen jó. Ja mindegy, így jártunk. Így járt a Laci bácsi. Mit veszel a botot? Nem téged. Túl közel, csak a fejem van benne, szerintem. Amekkora fejem van, álljál távolabb, és akkor úgy Jó, egész jó, alakba ez be. így. Jó, Menj távolabb, lássák, lássuk, hogy mennyire profi igen, horgász vagyok. igen. Távolabb megyünk, hogy lássuk. Ezeket a mozdulatokat tanítani kéne. Igen. Szerintem. De kihúzod ma még, mert mindjárt lemerül az aksi. Szeretném, csak ez az orsó kicsit lassú. Ma az orsó a hibás. Aha. Na? Van azon valami. Nem, félúton elájult a hal fölfele. Azért volt olyan könnyű. Kettő. Na, hát erre mondják, hogy a hülyének van szerencséje. Ja, you know. We got it. Awesome. Az egyik az enyém volt, szerintem csak átment a tiédre. Igen. És most közlött, hogy nincs is bekapcsolva a kamera, csak tartod. Megy az idő rajta? Megy, hát persze, hogy megy. Profi kamerás. Number 6. Number 6. Okay. Thank you. Kérem szépen. Örül a feje. Megmutatom, hogy kell horgászni. Így van. Örül a feje. Hát. Azért jó volt így. Odaadják nekem a rossz botot, rossz szorsóval. És még ő így horgászik a vadi ujjal. És még így is. Hát figyelj. A horgászat, ez vagy benne van az ember vérében. Ezt nem jó. lehet tanulni. Na Erre jó. születni kell. Na jó van, apám. És gyerekek, itt lesz a helyem. Megyek horgászni is.